És én úgy gondolom, hogy a kezdeményezés interdisziplinaritását, amit az előző dián láthattak, mi sem bizonyítja jobban, hogy a következő szerzőnkkel egy levéltáros konferencián találkoztunk teljesen véletlenül. Szeretném László Herbert Márkot kihívni, hogy ossza meg ő a nagymamája, illetve a dédszülei történetét. Köszönöm. Egy rövid bemutatkozás. László Herbert Márk vagyok. Erdélyi magyar és erdélyi szász szülőknek a gyermeke, tehát így 3 nyelvűen nőttem föl, és most az anyai ágon, tehát az anyám anyai ágán született amerikás történetet fogom ma bemutatni röviden. Akiket a 2 fotón látunk, az az a 4 személy, akiről szól ez a történet. A felső fotón a dédnagyanyám és a dédnagyapám, illetve a nagyanyám a Michigan tóban Lubickolnak 1918 nyarán, és az alsó fotóban pedig a nagyanyám, ugyanaz a nagyanyám, aki ott a gyerek, a felsőben velem biciklizik, a Nagydisznódon, ez Nagyszeben mellett van, az új lakótelepek környékén. A nagyanyám egy nagyon sportos hölgy volt, saját mopedje volt, és körbejárta Erdélyt, Romániát, a Fekete-tengerre is mopeddel járt nyaralni, és biciklizett is. Akkor a történetbe csapjunk bele, tehát itt van a 2 kivándorló dédszülőm, bal oldalt Sophie Helene Klein, jobbra Erwin Adolf Klein. Ők 1912. november 7-én kötöttek házasságot, pont egy hónappal később fölültek egy gőzhajóra a Triestben, és kimentek Amerikába. Vélhetően nem ismerték annyira nagyon jól egymást, de hát közös terveik voltak. Pár évvel később, 3,5 évvel később megszületik ott nagyanyám Peekskillben, Peekskill a Hudson folyó mentén egy gyönyörű kis városka, New Yorktól északra, alatta pedig talán látjuk, ez a születési anyakönyvi kivonata, ami elég fontos és központi szerepet kap ebben a történetben. A dédnagyapám a többi itt bemutatott kivándorlóval szemben nem egy jobb életért, vagy nem feltétlenül egy jobb életért, vagy szerencsét próbálni ment ki Amerikában, hanem ő 1909-ben kémiából szerzett doktorátust Bécsben, és az ecet, alkohol és az élesztőgyártás előállításnak a szakértője lett. Az egyik a másiknak a mellékterméke, amikor itt gyártják őket, tehát egy univerzumban gyártják őket, és őt a Cincinnati-ben székelő, de Peekskillben és egy hatalmas élesztőgyárat működtető, állítólag a világ legnagyobb élesztőgyárat működtető Fleischmann Company-nál kapott egy állást, nem is akármilyet, ő volt amikor eljött onnan 1920-ban és visszajöttek Európába, vélhetően a prohibíció hatására sem az élesztő, sem az alkohol, sem az ecet nem ment már annyira jól, mint addig. Akkor ő a kutatási részleg vezetője, igazgató pozícióban volt, és a bátyám segítségével, tehát májusban erről semmit nem tudtam, amikor megismertem a 2 szerkesztőt egy konferencián, és ahhoz képest a bátyám segítségével megtaláltuk az amerikai szabadalmi hivatalban azokat a szabadalmakat, amelyek talán azt tanúsítják, ennek kell most utána néznünk, hogy a dédnagyapámnak vélhetően köze van ahhoz, hogy ma létezik száraz élesztő. Ennél többet most nem mondok, elolvassák el a fejezetet. Családi fotókat látunk. A dédnagyanyám előtte a kislány, az a nagyanyám, Anneliese, és Anneliese mellett a szőke gyerek az Anneliese-nek a kisöccse Hans-Jörg. Ez már Besztercén készült ez a fotó, amikor visszaköltöztek középen. A nagyanyám már 1939-ben járunk, Bukarestben volt orvostanhallgató. Ez egy ilyen mobil konyha itt az albérletében, éppen valami lábos kerületlen volt, egy gázpalac, meg azon főzött. És ott ismerte meg
1936-ban a nagyapámat, Péter Herbertet, aki ugyancsak egy besztercei illetőségű egyetemista volt, akihez aztán férjhez ment, egy-két nappal a besorozása előtt, 1941 nyarán, és áprilisban, ez valószínűleg egy ilyen eltáv idején készült ez a fotó, megszületett édesanyám, Ilze, és azért jó vagy szép ez a kép, mert ez talán az egyetlen kép, amin ők, nem láttam másik fotót, amin ők hárman rajta vannak, ugyanis a Pétert, a nagyapámat 45. januárjában a szászokkal és a svábokkal együtt elvitték a Szovjetunióba a robotra. Egy január 13-án egy ilyen egyéjszakás akcióban több talán 70 000 embert vittek el, és onnan nem tért vissza. Tehát az édesanyám Félárván nőtt fel, a húgával együtt, aki egy másik eltáv következtében született a háború alatt. És akkor lépjünk tovább. A baloldali dokumentum az a másik fontos dokumentum, a születési bizonyítvány mellett. Ez az a dokumentum, amit 48-ban a nagyanyám elé tettek azzal, hogy hát ő elvesztette az amerikai állampolgárságát. Ez egy nagyon ritka dolog, nem fosztották meg tőle, hanem ő elvesztette azáltal, hogy az apja 1924-ben a teljes család nevében felvette a román állampolgárságot. Amikor ők ugye kivándoroltak, Magyarországról vándoroltak ki, Besztercéről, mikor visszakerültek, Romániába kerültek vissza, és hát az akkori úzusnak megfelelően felvették a román állampolgárságot, és egy 1940-es amerikai állampolgársági törvény értelmében háborús viszonyok közt nyilván, vagy között, még igen, az USA még nem lépett be a háborúba, de a háború miatt megfosztották ezeket a külföldön élő és más állampolgárságot fölvett amerikai állampolgárokat az állampolgárságoktól, és a jobboldali fotón a nagymamámat lehet látni. Ez az egyik utolsó fotó, ami róla készült, én készítettem. 91 évesen a Reutlingen melletti, ott élt Németországban, az utolsó 2 évtizedet ott élt. Éppen megmászunk ott egy hegyet, az Ahalm nevű hegyet Reutlingen mellett, és van még egy kis csavar a történetben, de azt már nem mondom, mert még egyszer majdnem amerikai állampolgár lett, de az is benne van a könyvben. A végére 2 fotót választottam, ez már a kutatásomnak az utóhangjai vagy utózöngéit mutatja. A baloldali fotón a nagyanyám látható, a mellette ülő úr az a nagybátyja Karl Buck, vagy Buck, ahogy Amerikában hívták, és a másik hölgy pedig a Bucknak az egyik rokona. Ez a fotó 1969-ben New Yorkban készült, ahova én nem tudtam, illetve nem emlékeztem, most már halványan emlékszem, hogy volt erről szó, sikerült neki kimennie 69-ben Amerikába. Ezt akkor nem tudtam, meg ezt a fotót is csak egy hete találtuk. Úgyhogy ez a történet, meg ez a kutatás, ez folytatódik és egyre izgalmasabb. A jobboldali fotón meg szinte senkit nem ismerek, ez a Facebookról származik. A fotó közepén van egy idős úr, őt úgy hívják, hogy Tom Thiringer, vagy Thiringer Tamás. Thiringer Tamásnak a felesége, Erika, a bal oldalon, ő az én rokonom, anyai, apai ágon, tehát a Péter Herbertnek az ősei között, vagy a rokonai között is vannak amerikások. És hát az a tervem, hogy eznek a sok szép lánynak és fiúnak, akik ezen a fotón vannak, majd elküldjük ezt az angol változatot, és hát ha akkor újra létrejön a kapocs az óhaza és az új világ között. Köszönöm.